nagyon gyors bemutatkozással kezdődöttem, kiálltam a képből. Oké. Szóval Torma László vagyok, a Magyar Ubuntu közösség nevében fogok most előadni, és a Ubuntu-ról természetesen. Ugye nagyon gyors összefoglalása, mondom, mindenki tudja, hogy nagyjából mi az az Ubuntu. Az Ubuntu az egy ilyen népszerű GNU Linux disztribúció, amit az emberek az asztali számítógépükön, a laptopjukon szoktak általában használni. Nagyjából 20 millióan, illetve ennél valószínűleg valamivel többen, de a pontos számot ugye annyira nem ismerhetjük a nyílt forrás kódú jellegéből adódóan. Hát ugye nézzük, ami jelenleg a helyzet. Ugye a PC eladások azok így folyamatosan csökkennek, és a smartphone meg a táblagép eladások meg dinamikusan nőnek erre. Ugye van egy-két érdekes adat, például az, hogy Magyarországon tavaly már több táblagépet adtak el, mint laptopot, vagy mondjuk van egy olyan adat is, hogy Kínában többen érik el okostelefonról az internetet, mint számítógépről. Tehát alapvetően az egész világ óriási változások alatt megy keresztül, de meg ugye az Ubuntu-nak is valahogy reagálnia kell. Hát ezt a változást egyébként ez a diagram mutatja csodálatosan. Ugye itt láthatjuk a különböző operációs rendszerek piaci részesedését. Na most Magyarország abban a szerencsés helyzetben van, ugye kb. Mindenki itt kezdett el számítógépezett a rendszerváltás környékén. Mi gyakorlatilag abban éltünk mindig is, hogy csak Windows van, nem interes képeken fut. Na most ez itt hirtelen nagyon-nagyon megváltozott, és így látszik, hogy most már ezeknek a tipikus PC-s, Windows-os asztali gépeknek a piaci részesedése csak van egyharmad körüli az új eszközök miatt. Hát ugye éppen ezért az Ubuntu-nak is valami ilyesmi a jövője, okostelefonokon fogjuk használni. Na most a legfontosabb dolog, amit ezzel kapcsolatban tudni kell, hogy egy Ubuntu van. Tehát nem úgy van, mint ugye Windows-nál, hogy van Windows Phone, meg van Windows RT, meg Windows 8x86-ra, és az három operációs rendszer, amik nem annyira kompatibilisek, például alkalmazás szintjén egymással. Az Ubuntu-nál nem ez lesz, egy Ubuntu lesz, ez lesz a számítógépeken, ez lesz a telefonokon, és ebből egy csomó jó dolog adódik majd. Mi a legfontosabb, hogy... Szóval egy mai csúcskategóriás mobiltelefon teljesítménye, úgy mondjuk egy ilyen Samsung Galaxy S4 vagy ilyesmi, vagy a most bemutatott Galaxy Note 3, annak a teljesítmény az egy ilyen pár évvel ezelőtti asztali számítógéphez már mérhető. Ez kb. Az a gép, amivel az emberek tipikusan dolgozni szoktak. Na most, hogyha meg már ez a helyzet, hogy a zsebünkben ott van egy gép, ami nagyjából megfelel egy asztali számítógép, egy pár éves asztali számítógép teljesítményének, akkor miért ne köthetnénk arra monitort, meg billentyűzetet, meg egeket, és miért az az asztali számítógépünk? Na az Ubuntu pontosan ezt fogja tudni. Tehát akkor fel a kérdés, ki a fene akar egyáltalán billentyűzetet, meg egeket kötni a telefonjára, meg miért jó ez neki? Hát nagyon sokan akarhatnak majd ilyet. Ugye a legkézenfekvőbb azok a nagyvállalatok, ahol van rengeteg dolgozó, és akkor nem kell őket annyiféle eszközzel felszerelni, hanem kapnak egy darab telefont, és hogyha azt egy monitoron billentyűzetre kötik, akkor az a számítógépük is, de hogyha helyszínen vannak, akkor ugye az a mobil eszközük, és akkor amellé legfeljebb még egy piros tűzőgépet kell kezükbe nyomni, és teljesen munkavégzésre alkalmasak. Aztán ugye jó ez a power usereknek is, akik szeretnek mindenből többet kihozni, ugye akik ma tipikusan az Ubuntu-t használják, ők tök élvezni fogják, hogy a telefonjuk egy számítógép is, és akkor azért ebből nagyon sok lehetőség adódik, amit mi megláttunk, hogy hogyan aknáznak ki. Illetve hát jó ez ugye az átlagos felhasználónak, és nem szívesen vásárol meg a számítógépet otthon. Jó. Szóval az átlagos felhasználók is tök jó, akik nem szívesen vásárolgatnak számítógépeket otthonra, ugye ezt látjuk az eladások csökkenésében is, de így egy eszközzel le tudják ezt. De azok, akinek még nagyon-nagyon jó, azok a mobil szolgáltatók, mert ők meg így akkor azt tudják mondani az ügyfelének, hogy vedd meg ezt egy dolgot, és akkor megvonod az asztali számítógépet is. Hát ugye miben lesz más az Ubuntu, mert az nyilvánvaló, hogy most, ami desktop rendszerként ismerünk, az így nem lesz nagyon jó a mobil eszközökre. Hát elég sok mindenben, ugye most ezek csak ilyen felsorolás szerűen. A XOR grafikus kiszolgáltatót eddig használtunk, azt kidobjuk. Akkor az alkalmazások ugye a Qt-nak nevezetekét Qt magyar slangben, Qt5 alapon lesznek megírva. Illetve lesz egy egyszerű csomagformátum, ami nagyon megkönnyíti majd az alkalmazások telepítését. Hát és ha valaki esetleg most úgy érzi, hogy akkor most itt egy új platform, azt meg kell hódítani, nos annak is vannak azért bővei lehetőségei, egy HTML5-ben, illetve QTQML-ben tud rá fejleszteni, van egy Ubuntu SDK-nak nevezett eszköz, ami ezt tök jól segíti, egyébként ez egy Qt Creator alapú cucc, és hogyha megnéz ezt az URL-et, tehát megjegyzik, na ott tudja megnézni, hogy hogyan kell ezt csinálni a gyakorlatban. És hát akkor miért is érdemes Ubuntu-ra fejleszteni? Ugye a legkézenfekvőbb, mert nincs tele alkalmazásokkal. Lehet, hogy az Androidnak egy óriási előnye, hogy van rá millió számra alkalmazás, de ez egy fejlesztő számára viszont azt jelenti, hogy egy millió másik alkalmazással kell versenyezni.
Az Ubuntu-nál ez nincs, mert még alig vannak alkalmazások, egy-kettő van csak fejlesztés. Így szinte bármit csinálunk, az elsők lehetünk a piacon. És ehhez meg egy jó eszközöink vannak erre a fejlesztésre, de nem is a nagyon nagy szívás, lejárt az idő. Úgyhogy akkor még annyit mondok, hogy a Ubuntu fejlesztők egyébként minden segítséget megadnak minden érdeklődőnek ezzel kapcsolatban. És akkor várom a kérdéseket. Igen? Bocsánat, a pontok között megismételnéd ott a... Tehát, hogy a Ubuntu, mint olyan nem tartunk túl biztonságosnak a mobil platformból a futtatáshoz. Milyen erőfeszítéseket tesznek annak érdekében, hogy azért bizalmatlanságban csökkentsenek? Hát alapvetően azért az Ubuntu-t sem tartanám ilyen problémás rendszert. Ez ugyanúgy ott is van a partner, megvan a lehetőség arra, hogy sandboxoljuk az egyes alkalmazásokat. Ugyanúgy a alkalmazások telepítése egy darab központi csomagtelepítő rendszer lesz. Azért az Ubuntu-nál eléggé kialakult infrastruktúra van arra, hogy nagyon gyorsan keresztül nyomják a biztonsági frissítéseket, ha kell. Persze ez, hogy mennyire ez biztonságos, erre most, úgyhogy még egy év múlva lesz ebből készülék, és majd utána kell bizonyítson, az nehéz megmondani. Én úgy vélem, hogy azért ez nagy hangsúlyt fog kapni, éppen azért, hogy eddig is azért igyekeztek arra figyelni, hogy mindig ott legyen a frissítések, legyen azért ilyen megoldás, az szeparálás az alkalmazásoknak, stb. Hát egyrészt ugye ott van a HTML5, mint egyik ajánlott fejlesztési platform, ugye az Ubuntu is nagyban támogatni fogja, tehát azért bízunk abban, hogy már valaki megcsinálunk egy Firefox OS alkalmazást, akkor nagyon egyszerűen lehet Ubuntu-s alkalmazást is csinálni, mert igazából csak az ilyen nagyon disztro-specifikus, tehát ugye rendszer-specifikus megoldásokat kell kicsit alakítani, mindenhol otthon érezze magát. A Sailfish, abban nem tudom, hogy egyáltalán lesz-e termék, vagy mikor lesz, vagy hogy lesz. Ugye a Firefox OS, az, ami már létező termék, az meg más piacra lő, az nyilván ilyen alsó kategóriában nyomul jellemzően, az Ubuntu meg közép és felső kategóriás eszközökön. Más kérdés? Azt tudom, hogy ez a Kickstarter kampányhoz, abban milyen tanulságot lehet lenni, hogy minden befolyásolja a stratégiát? Hát a tanulságot azt elég egyszerűen lehet szűrni. Nyár közepén 32 millió dollárt egy hónap alatt egy 700 dolláros telefonra úgy összeszedni, hogy majd abból jövőre lesz készülék, nem lehet. Van egy másik tanulság is belőle, hogy bekerülni az összes vezető hírportálra, meg a BBC-re, meg gyakorlatilag mindenhova, szinte ingyen is lehet. Tehát ez a két tanulság van ebből. A készülék maga nem fog elkészülni, bár hát most vannak a pletykák, hogy egyébként felkeltette egyes ilyen gyártók érdeklődést, hogy még akár az is lehet, hogy lesz belőle valami, de alapvetően ez egy nagyon látványos marketing húzás volt. Sajnos a készülék nem jött össze, de a hírét azért itt az útnak, és ez jó. Armot és X86-ot is. Igen? Nekem van egy olyan kérdés, hogy így, már megemlítetted ezt, hogy HTML5-ben fejleszünk az Ubuntu-ra. Mi lesz ott a motor? Tehát, hogy így, milyen engine-nel fog ez működni? A WebKit területe valószínűleg majd ugye ezzel a Blink-kel. Aha, és akkor az Ubuntu beszáll ennek a fejlesztésébe? Tehát, hogy így az, amit a Firefox OS elkezdett a device API-nak a standardizálásába, akkor most az Ubuntu is odaáll meg-e? Hát ez jó kérdés, hogy ebben mennyire fognak fókuszálni. Ugye most még nagyon abban a szakaszban vagyunk, hogy erre a QML alapú alkalmazásokra fókuszálják minden energiájukat. Uh-huh. Én azért valószínűleg tartom, hogy majd ott a HTML mögé is oda kell lépni. Most tényleg minden előfelest az, hogy legyen egyáltalán egy naptár, egy óra, stb. QML-ben szépen megírva. Aha, oké. Egy hátul lémetben van nagyon gonosz az. Még egy kérdés, nem tudom ki. Ott hátul. Bocsánat, hogy az Ubuntu egyetlen Ubuntu van. De, na most azért van Ubuntu for TPC, Ubuntu for ARS, és ezen kívül, és nekem nagyon hasonlít a Windows 7-re, amiből van Windows 7, Windows Phone 7, van Windows RT,
bocsánat, a Windows 8, tehát Windows 8 for Force, Windows 8, Windows RT, ezek egyáltalán abszolút nem kompatibilisek egymással, de cserébe nem is lehetnek a usernek, ugye a platform az maga az interfész, tehát az egyik egy kicsit testén, a másik egy nagy kasztén, a harmadik egy desktop számítógép, tehát hogy teljesen ugyanúgy egyesével meg kell tervezni, és ráadásul formálkozott fel technológiának, ami egy QT alapú technológia, vagy Qt, ami ugye a Kubuntu technológia, nem Ubuntu technológia, és ráadásul a QT anyagcégénél egy kínvállalat, mert egy részét most éppen kivásárolták, de a like-ra kapit, hogy nem tudom a nevét. Rövidebben. Azok nagyon utálták a formát, tehát hogy borzalmasták fejleszteni, és abszolút alkalmatlan bármilyen komoly szoftver fejlesztésre. Tehát hogy hogyan fog el összejönni egy egységes platformát, ami desktop és PC, és akkor a mostani Ubuntu szoftverek mennek, vagy az akkori desktop szoftverek mennek mobilon és más interfészen. Hogyan kérdezik ezt mégis el, mert én ebben nem látok fel. Azaz. Egy igen vagy egy nem. Ez egy elég bonyolult kérdés. Szóval alapvetően ugye ezek a Kubuntu, Lubuntu, stb. Verziók, ezek ilyen közösségi fejlesztések, közösségi projektek, ugye a nyílt forrás volt szépsége, hogy igazából most valakit kitalál, sőt minden egyes ember, aki itt van, kitalálja, hogy majd csinál egy Ubuntu változatot, akkor megteheti, és akkor most lesz itt mondjuk 70 féle Ubuntu változat. Tehát ezek ugye már csak változatok, nem hivatalosak. A hivatalos Ubuntu változat az a központ, ugye ez a bizonyos QML alapú lesz, illetve QT5, ez még aktív fejlesztés alatt áll, nyilván még egy csomó mindennek ki kell fornia magát. Ugye az, hogy régi alkalmazások, hát valószínűleg azért LibreOffice nem nagyon fogunk telefonon futtatni, ez ugye az új alkalmazáson, amiket kb. Most fejlesztenek, lesz szempont, hogy mindenféle platformon jól fussanak. Viszont ugye alapvetően egy Ubuntu-s telefon támogatni fogja azt, hogy mondjuk ugyanaz, amit telefonon használunk alkalmazás, ha rádülünk egy nagy monitorra, akkor annak a felülete alkalmazkodik a nagy képernyőhöz, meg az egyenes billentyűzetes felhasználáshoz. Tehát ugye ez a terv. Na most nyilván a meglévő alkalmazásoknál ezt már visszamenőlegesen nem tudják megoldani, hogy azok fejlesztői esetleg implementálják a megfelelő keretet, akkor lesz, hanem akkor azért nem tudunk LibreOffice-ozni telefonon. Nem lesz Office a telefonon, de lehet, hogy az Office-t felhasználni, csak LibreOffice szerintem felület szerintem nem fog rendesen működni. Ilyet, tehát lehet, hogyha megcsinálják, akkor nyilván. De ugye jelenleg a LibreOffice-nak nincsen telefonokra optimalizált felülete, tehát Androidra sincs. De ugye effektíve a rendszer az tud ilyet. Köszönjük. Sörmel. Hát most jelenleg a fejlesztésen hogy szabad rá lehet telepíteni, ugye ezt már mondom, hogy megmutatom ez a diát, hivatalosan 4 Nexus eszköz támogatott. Tehát a Nexus 4, Nexus 7, Nexus 10, meg a Galaxy Nexus, ezen kívül vannak ilyen mindenféle közösségi hackelt portok, hogy amikor már hivatalosan kapható telefonok lesznek, ez hogy lesz megoldva, azt nem tudom, de jó esélyvel, hogy mindenféle eszközökre rá lehet majd hackelni. Nem mindenféle, de sokfélére. És szerintem váltanom a helyet. Köszönjük szépen az előadást!